Üdvözlök mindenkit! Ma folytatjuk Csatika egy tesztelését, aki ezúttal Dominkus 60-ra támadt. Hát, köszönjük. Halló, ja, és Dominkus 0-0. Dominkus 0-0-ra, bocsánat. Na. Bali, amúgy nem látok semmit. Nem is kell látnod. Na, pillanat, kicsit megosztást csinálok. Na. EHX. Egy pillanat, csak úgy a poén kedvéért megint megmutatom a tegnapi creeper fejű gyereket. Tudjátok, amikor értelmes fejet vág. Ja, igen. Ezt muszáj megmutatnom, egyszerűen nem hagyhatom ki. Hát, ez nagyon komoly. Hát nézzétek már, ez olyan, mint a creeper, komolyan mondom, ez olyan, mint egy creeper. Hungitár egynek nem creepert kellene megbaszott egy creepert. Hungitárnak nem creepert kéne építeni, hanem ilyen gyereket, komolyan mondom. De amúgy itt is még meg lehet tekinteni, hogy a popfájában van a mikrofon. Hát igen, ezt már láttuk. Írkálnak, rám írkálnak. Hát ezt mondjuk berakom a elfoglaltat, azt akkor nem írkálnak nekem. Na. Nem írkálnak. Na. Most pedig ezt a Cash a TikTok paródiát fogjuk először is letesztelni. Nagyon-nagyon okos gyerektől. Látni lehet róla, hogy a traktor. Hangot is rakunk rá. Van. Full screen. Az mi? Tűnik. Ez mi az Isten akar lenni? Ami tempákat lehet tőle kapni. És mi az a játék mackót? Könyörgöm, hát Coccolino Rulez. Várjál már. Ott volt valami Coccolino maciba meg. Várjál, visszatekerem. Ott volt valami Coccoli. Ott van! Ez Coccolino! Hát igen, itt van. Meg menjünk vissza abba a videóba, amikor megköszöni Hungitárnak. Hát, abban is van egy maci. Hát azt már nagyon teszteltük, inkább hagyjuk a Hungitár egy. Na. Hungitár egy. Várjál, itt Pixel Coccolino maci Rulez. Ott van megint. Coccolino. És faszék, a nagy baszott nagy fotel mellett volt egy kis faszék. És ott volt a faszék. És köszönöm szépen. Hányan vagytok testvérek? 8-an? Hát nem igaz. Jó, most már azt is tudjuk, hogy az apja megbaszott egy creepert. Na, azért nyugi van, ne legyen ennyire idő. Na. És igen, itt most mit csinál szerintetek? Forgatja a kamerát, vagy dobálja a kamerát, vagy nem tudom, de itt ez a kép, ebből ti mit vesztek ki? Én ebből a képből úgy látom, hogy itt van egy ilyen víz alatti íze, és akkor itt egy korall, ami épp megeszik itt egy halat. Tehát ilyen képeket a gyerek saját magának lájkolja a videóját. Igen, de van egy diszlájkolója is. Most már 2, tehát na. Nem csak a 3. Ki az nagyon fiú? Hát Csubakka fül Rulez. Ez valami Harry Potter és valami troll keverék lehet. Hát az kb. Hát azzal nagy külön. Na mindegy, nem tett róla, hogy született. Most megtekintetjük a gyerek orjukát is, meg a szemét. Hát, meg a száját, tehát és akkor most itt állnak, és most mi van? És még mindig ott van. És ott a Coccolino maci. Coccolino maci forever. Nem, Coccolino maci Rulez. Na jó van, nekem elég volt ebből, szerintem nekem egy életre elég volt ebből. Tehát akkor most nézzük meg a Spider-Man-es teszt. Nem, először a számítógépű bemutatását nézzük meg a gyönyörű kis számítógépének. Egy pillanat és betölt, csak nekem rohadt lassú netem van.
Jó a számítógépes videóm, na jó. Hát ez magyar kiírás pova. Na, kicsit mindjárt folytatjuk, hát Dominikus. Na. Csak Dominik úgy jobb. Na, hát igen, ez a gyerek ez ezzel rajongó, azt megmondom nektek. Hát, meg... Értetek belőle valamit? Hát nem akarom felhangosítani, mert akkor meg Dominak le kell venni nagyon a hangját, meg ilyenek. Vedd egy kicsit a hangomat, úgy jobb, nem baj. Na akkor ezek itt, amit láttok, Amit látunk, azok a Niro. Hát köszönöm szépen, meg ezzel. Szépen odavágott fejjel ezzel. Hát ez. De szerintem még ezt az ezzel is kivágta valahogy. Nem tudom. Nem, a fejet nem ő vágta, hát az nem értő, hát jó. Meg itt van MSN is, MSN, meg a GTA San Andreas, több játékot nem is látni. azzal lehet íratni. Itt van a felkép. Igen, most fullon van a hangerő a YouTube-on, és a hangszóró pedig félig fölvettem, tehát köszönöm szépen. Ez mindent elárul a gyerekről. Tehát, de most nincs a szájában a mikrofon, ami nagy fejlődés, de mégis kimutatja be. Itt van egy olyan csattikkal keres a TikTok paródia visszafelé. De mégis kimutatja be a számítógépét, tehát ez most mi akar lenni? Na mindegy, folytassuk. Ott vannak amiket letöltesz. Itt van ez így, az egy játék. De komolyan ez kit érdekel? Hát, én nem fogok ilyen videót csinálni, Hungiteret se fog, Dominikus 00 se fog, se senki se fog még ilyen videót csinálni. Mi majd survival-es videókat fogunk esetleg még. Hungitár egyel közösen. Dominik megbeszélte, hogy Hungitár egyel közösen majd csinál egy csomó videót, az közösen töltik fel az egymás akuntjára. Na, tehát de amikor ráér, amikor úgy jó neki. Természetesen. Most kicsit elfoglalt még, de... Na de mindegy, folytassuk most, ez nem reklám dolog. A ti helyek? Igen. Tudjátok? Kingston, nem spoilerezünk. Kicsit beletekerünk, mert ez már nagyon unalmas. Ó, MSN-be belépés videó. Ügyes vagy. Vissza! Azaz! Úgy van. Úgy az alsógatjádról nem akarsz véletlenül videót csinálni már? Hát igen, hát ez... Alsógatjáról videót, meg mi... Hát igen, hát 30 másodpercet töltött az MSN-ben, mondjuk ezt kit érdekeltek. Jó, de szép. Ugyanazt a divatot használja, mint mi. Jój, várjál! Ha ez nem Hungitár 1-ről lopta, Hungitár 1-től lopta el a divatot, akkor nem tudom. Lehet, hogy ismeri a divatot. Tuti, amúgy. Lehet, hogy ismeri a divatot, de szerintem Hungitár 1-től lopta el a divatot, tehát. Hogy nem áll? Hát még szép. Szerintem. Na és ezzel veszem itt a videónkat. Sziasztok! Hungitár 1 már régen használja a divatot egyébként, jó régen. Na, folytassuk. Régebben. Szerintem, igen, biztos. Tehát most akkor jöjjön. De ne spoilerezzünk. Mit ne spoilerezzünk? Hát ne reklámozzuk. Na, nézzük meg ezt a Cash a TikTok paródia. Ja, ezt az előbb néztük, a visszafelét nézzük most meg. Igen, azt. De várjál, most még én valami mást akartam. Bocsánat, csiga internetemért. Rendeljetek vérhaskonzervet. Sőt, lehet, hogy ezt a vérhaskonzerves gyereket is leteszteljük talán. Talán. Most nézzük meg, hogy ez mit alkotott ez a gyerek. Ott is megállítjuk a videót, szóval nézzük, hogy alkotott-e még valami gyönyörű. Phineas és Ferb tölt fel. Egyre unalmasabb a Phineas és Ferb. Nemrég szerettük, de azért már azért csak unom. Mert szerintem is mindenki így van szerintem ezzel. Jó, minek tölti fel? Hát menjen innen videóra. Szép pofát vág egyébként. Minden, Family Guy, So Sport, minden van. Csak rákekerek.
Ennyire szép pofád van. Már nem Hát de miért vág ilyen arc? Komolyan mondom, hogy... Vághatnál normális arcot is. Mind a búval baszott. Hát bocsánat, de... Na hát ez olyan emósan néz ki. Na mindegy, majd vág másokat. Saját videójához írtam, hogy hány évesek vagytok, úristen. Menj alá, vagy valami ilyesmit írt. Hány évesek vagytok? Saját videójához ír, úristen. Várjál, ez nem jó szám. Nem. Írja be 1 minutos csinál. LOL. Na. Azon szarok be, Az hogy én cingásom volt az ősrobbanás, tehát úgy vigyázzál velem, fiam. Azért beszélek ilyen halkan, mert... Azért beszélek ilyen halkan, mert most tudhatjuk meg, mert határszünet, ilyen drámai szünetet kelt a gyerek, értitek? Igen. Ilyen halkan, Az a pofa is. És újra kezdi. És újra kezdi, hogy azért kezdjék ilyen halkan, mert azért beszélek ilyen halkan, mert... És most... Ezt el kell... Amúgy meg egy kicsit bocsánat, de ezt el kell mentenem. Nézzük már rá. Bocsánat, de ezt el kell mentenem. Ezt nem hagyhatom ki. De nézzél arra a szemre. Hát gonosz. Gyerek, ez gonosz. Ez Gyerek, ez gonosz. Ez már inkább kegyetlen. Na, folytasd. mert este van. Mert este van. De nem, ezt így mondta ilyen lányos hangon. Mert este van. Az hova szarjak? És tudtam, hogy azért nem vettem zenét, mert elfoglalt volt, vagy ilyesmi. Mert Mivel vagy te elfoglalt, barátom? Hát aki elfoglalt, az hungitár egy meg mi. Tehát... Azt az ilyetekkel mászkálsz, hogy mindenki az. Most a Kesza úr állíts meg egy kicsit, légy szíves. Azért volt szerintem elfoglalt, mert ment babázni a kis testvéreivel. Vagy nem tudom, vagy egy csomó ilyen szart vett föl, azt előre föltölt. Azt előre... Majd előre fölveszed, föltöltök. Szerintem vagy most rendesen kamerával vett fel, vagy ne vett fel. Tehát most hogyha webkamerával veszed fel, az más, mint hogyha kamerával, mert hogyha kamerával veszed, akkor jobb minőség is van. De amúgy gyönyörű webkamerád van, fiam. Webkamerával csinálja. Nézd, itt van chatkész webcam videó. Tehát webkamerával csinálja. És egyébként nagyon, hát 10 óra 5 perckor videózik, tehát... Mikor készítek én 10 óra 5 perckor videót? Köszönöm, könyörgöm. Mikor készít akárki is 10 óra 5 perckor videót, tehát... És ki nem szar rá, hogy 10 óra 5 perckor videózik, szerintem ez más is így van vele. Hát igen, itt van, hogy 10 óra 5 perckor csinálnak. Na. Mondottatni, de nem vízjelölve. Visszafelé! Ügyes vagy, kisfiam! Jó, hát ez a fej, ez nagyon komoly. Nagyon szép vagy, kisfiam, 7 évesen. Pixel pova. Hát igen. Hát Amúgy nézzük meg a háttérbe ezt a kis izéit, ott a háttérben van valami. Nézd meg. De az nézd meg. Az mi? A bombási sarokban, ilyen az. Ez valami Jumbo, hát ez beteg. Kezd a TikTok paródia visszafelé. Nagyon nagy. És most ez. Mindjárt menni fog. Mindjárt meg. Hát igen. Azt mondom, hogy ő csinálja a paródiát, de nem. Fölveszi egy gépről, hát ez csicsóság. Hát, kifutottunk az időből. Na, hello, sziasztok! Sziasztok! Lesz még tesztelés ebből a gyerekből. Valakit még finom fa? Nyugalom, lesz még. Még GTA-t is tesztelt át. Na, Rizsa. Sziasztok! Sziasztok!